a ma esti kiállítás megnyitót. Kérem önöket, hogy húzódjanak egy kicsit beljebb, hogy mindent jól lássanak, jól halljanak. És első körben szeretettel köszöntöm önöket a Művelődési Ház nevében, és külön szeretettel köszöntöm Vései Verát és Benedek Elenért, akik nélkül nem valósulhatott volna meg ez a ma este, és ezért nagyon hálás vagyok nekik. És akkor kezdjük azzal, hogy elsőként következzen egy improvizációs előadás, Szöveg és zene címmel. Közreműködnek Pogány Borbála, Benedek Ádám drámatagozatos diákok, és Márkos Albert csellista zeneszerző. Miért tagadja magát az emlékezet? Kettő. Ki voltál lázas ígéretekkor? Mi a szummája az átaggódott órának, az elmosódott napoknak, a megvont örömöknek és az áradó örömnek? Tudod-e, hova jutsz, ha felemésztett tested? Mire jó, hogy felfalod önmagad, ha csak hiszed, de valójában nem te vagy a kígyó. Ölni. Őszintén. Gyümölcs rothad. Zöldséget lopok én a senki. Veremből jövevény. Pörgök. Hörgök. Medrem hús. Színes kontrasztanyag érben. Memóriavágy. Rejtett doboz a test. Szakad. Ürül. Egy szoknyáról van szó. A nyárról gyatra úcska holmikat lopó vándor. De mindegy is, ezt mint a mástól hallanám. Cserélj inget. A járványról semmit, csak múlj el. Csókot sóhajt a test. Összerak, szétszed. Csupasz izomzatra vetkőztetlek. Az ágyban 4 fal a színház. Lepke hátadon, bárcsak lengébb lenne minden. Elmúlás. A lemezjátszó végtelenítve játsza. I can get no satisfaction. Rolling Stones lüktet bennünk. Szén és acél melleit keménysége. Hajadból a skandináv erdők illata árad. Szemeit borostyán pokarában, a finn öböltől akvilléjaig beleszúgtam. Fogait a doveri sziklák, nyelved a Kárpátok morénái, combjaid a Pireneusok és Appenninnek lejtője. Köldököt íze a Kaszpi beluga ikrája, ágyékot sztyepefű hullámzása megvadít. Ó, termékeny Balkán!
belém a bánatod. A súlytalanságról. Este 10 és éjfél között kikapcsolják a gravitációt a botanikus kertben. 5 négyzetkilométernyi agyontaposott avar kezd lebegni, és néhány levél újra jelenti a földet nem érés mámorát. Jel. Valaki megáll, lehajol, mutatójával a két hegy közé írja a nevét. Gyász. A nagymama kivágatta az udvar közepéről a 100 éves óriásrakácot. Túl sok a falevél, mondta. Ültünk az ég alatt, néztük a helyét. Egészen arra gondol, mire? Mire gondol a nyúl, ha halott? A holdernélye hibbadt. Sóval felszórták a havat a szívszakadékaival. Többet tud magáról ez a forma. Takaróját ebből meríti. Szőrzetén átsüt a hold, keserű mandula íze. Végezetül a csúcsra járatott formák csapszékeiben magára roskadó nyúl, amelyet a művész a karjában tart, halála után is nyakkendőt köt. Üvegszállal szőrkabátban besétál a bálterembe. Egészen olyan, mint életében, ezért még most is hallja a mesét. Combcsontját süti a fertek alkon. Előhúzod a kalapból, vagy ő maga bújik elő. Kapafogó angyal, csecsemőkoponya. Ha nincs már, aki hallgassa, akkor is mondva ringast, puha homokba vést. Vele együtt nevezzük el a kertet. Távozunk el hajnali remetességbe.
üres viszonylatok, kis aranykoporsói. És most pedig szeretettel szeretném felkérni Áfra János költőt, hogy mondja el nekünk a beszédét, és nyissa meg a mai kiállítást. Szeretettel köszöntöm Önöket a Látótér című kiállításon, a Munkácsi Galériában. Ez egy különleges alkalom, mert nem sokszor van arra szerintem példa, hogy egy ilyen típusú szellemi műhely tényleg olyan formán tud kívül kerülni azon a közegen, láthatóvá válni, látótérbe kerülni mások számára is, és egy picit önmaga számára is tükröt tartani, ahogyan itt történik ezen a kiállításon. Maga a látótér fogalom mit is juttat eszünkbe? Kicsit én is így a határon érzem magam. Benne is vagyok ebbe a csoportba egy ideje, ugyanakkor van egy olyan része a kiállításnak, amiben közvetlenül még nem tekintettem be, csak fotókon, videókon keresztül, az elmondások alapján, és látva, hogy a másik része a kiállítás, másik részét adó műhely folyamat hogyan is zajlik. Miről is van szó pontosabban. Itt kicsit puskázni fogok majd, hogy senkit ne hagyjak ki, mikor a műhelyvezetőket fogom említeni. Lényegében két műhelyről van szó. Az egyik a Mánárt, ami 2014 óta zajlik. Ezek nem hagyományos értelemben vett gyerektáborok, hanem olyan művészeti nevelés zajlik ebben a éppen 10 éves jubileumát ünneplő, ilyen tekintetben ugye ezt a távlatot tekinthetjük jubileumi kiállításnak is, amely a Mányi Közösségért Egyesületnek a szervezésében valósul meg, a Mányi Művelődési Központtal együttműködésben, melynek Vérsei Vera intézetigazgatója, és ez a gyerektábor, ez Benedek Elemérnek, az iparművész pártnak is a szervezésében zajlik, ő lényegében a művészeti vezetője, és mellettük Hein Zsuzsi és Eleanor Gitta, akik még segítik a munkát, és a másik tábor esetén, ami pedig a Legendárt nevet kapta, ugye ez a Mánárt, Legendárt egymásra is rímelő elnevezések, jelezve ezt a szoros együttműködést, hiszen Hein Zsuzsi iparművész is az egyik műhelyvezető, mikor itt felsorolom a többieket is, Ginesi András Kimer fotósként, videósként is ismert, mindkét helyen aktív, ugyanakkor itt a gyerektáborban videóműhelyet vezet, Halász Judit Tóth Rózsával fotóműhelyet vezet, Móka János drámaműhelyet vezet a gyerektáborban, de zeneműhely, táncműhely is van a gyerektáborban. Hogyha most így váltok a felnőtt táborra, Benedek Elemér is tartott művészeti, vizuális műhelyt, Móka János itt is drámaműhelyt felnőtteknek, Rimóci István, aki egyébként megfordult a gyerektáborban és fel is tűnik azokon a fotókon, ő zene és hangszerkészítő műhelyt, Ferdics Béla természetművészeti műhelyt szokott tartani, Ágoston Béla zeneműhelyt tartott, Tóth Evelyn hangkeresés műhelyt, Eiffelt János fotóműhelyt szokott tartani. Tehát elég szép, hosszú lista ez, mindazoknak a névsora hosszan sorolható, akik rendszeresen részt vesznek és alakító módon vesznek részt ezeken a táborokon. Valójában az, hogy egy 10 éve működő
gyerekeknek szóló művészeti tábor mellé belépett egy felnőtteknek szóló és hasonló élményeket adó tábor. Ez egy régi álma volt a szervező csapatnak. Valójában már hosszú ideje gondolkodnak azon, hogy hogyan lehetne ezt megvalósítani, és éppen az egyik ilyen gyerektábor alkalmával, ha jól tudom, Gimesi András Gimének a csapata talált rá arra a helyszínre, az Álomvölgyre, Nádor pusztán, ahol egy elhagyott régi csarnokban kezdtek el forgatni, ez Star Wars újra gondolás. Folytatás. És hát ennek hatására meg is született a gondolat, hogy esetleg ez a helyszín ideális volna arra a fajta együttműködésre, amit megálmodtak, hogy ténylegesen jöjjön létre Magyarországon egy olyan művészeti tábor, amely lehetőséget ad arra, hogy együtt dolgozzanak profi művészek, autodidakta művészek, olyanok, akik a művészetet elsősorban akár terápiás célból vagy hobbiból csinálják. És ez a fajta összművészeti szellemiség hatja át mindkét tábort. Ami szerintem itt nagyon fontos tényleg, hogy a gyerektábor az egy olyan lehetőséget kínál évente egy-egy alkalommal 40-60 gyereknek, amelyben tényleg a jövőjük alapozódhat meg. Közülük lesznek később művészek, akár díjazott művészek, olyanok, akik ilyen kiállítóterekben a saját munkáikat is majd egyéni kiállításon is bemutathatják. Ezek a műhelyek mindig tematikusan zajlanak mindkét helyszínen, és erre is néhány példát itt szeretnék felsorolni, hogy milyen hívószavak mentén szerveződtek a táborok. Például a fészkek. Hogyha arra tekintünk, láthatunk, vagy azon az oldalon is olyan épített tájelemeket, amelyek a fészek témához kapcsolódnak. A madárjesztőt ott fedezzük fel azon a részen. A kaláka témára készült építményeket is találunk ott. A kaláka, mint az egymásért és a másikért végzett munka, a közösségbe befektetett energiának a megtanítása, egy nagyon fontos hagyománynak a megismertetése lép be mondjuk a műhely életbe ebben az esetben. És azt látszik, hogy valóban van egy ilyen szándék, hogy ez a tábor a gyerekek számára ne csak egy egyszerű közösségi tevékenység legyen, amiben valahogy levezethetik az energiáikat, hanem új ismeretekre tesznek szert. Olyan ismeretekre, amikben láthatóvá válik, hogy a művészet és akár a rítus, a közösség mennyire szorosan összefonódik. Azt lehet mondani, hogy a mai ember számára a művészet sokszor a helyébe lép annak, ami korábban a vallás volt. Mert képesek vagyunk a művészetben pótolni azt a fajta élményt, azt a fajta közösségélményt, azt a fajta együttgondolkodást, amit korábban ezek a vallási közösségek biztosítottak sokak számára. Én azt hiszem, hogy maga ez a látótér fogalom, ami a kiállítás címe, nagyon kifejező ebben az összefüggésben is. Mi is a látótér? A horizont az, ami kijelöli számunkra a látóteret, ahol az ég és a föld összeérni látszik. Valójában a művészet is, ahogy a vallás, metaforikus értelemben, átvitt értelemben, erre az összeérésre, erre a találkozásra ad alkalmakat. Hogyha itt körülnézünk a kiállítótérben, elsősorban dokumentációkat, fotodokumentációkat látunk. Itt például a rekonstrukció témához kapcsolódva vályok bábú épült, amely aztán egyébként az említett videónak, a Star Wars adaptációnak a részévé avatódott. És ezek a fajta átjárások a különböző műhelyek között szerintem nagyon fontos részét képezik ennek a munkának.
a felnőtt tábornak is, amely még egy frissebb kezdeményezés. Erre egy példát láthatunk mondjuk ott abban a sarokban. Itt össze is írtam magamnak azokat a rétegeket, amik itt megszólalnak. Farkas Zsófia abba az álomvölgyi táborban található víztározóba belehúzott vonalakat. Valójában Liszttel rajzolt bele vonalakat. Ez egy köztéri installáció, amelyben újraalkotott egy házat. Lényegében egy háznak az alaprajzát rajzolta bele. Móka János drámaműhelye pedig ezt a teret elkezdte belakni. Ronald David Lang Gubancok című művéből, pszichológus, pszichiáter, orvos művéből válogatott részleteket, és ezeket írták fel ennek az előadásnak a részeként, és olvasták fel, és tették a közösség részévé azt a tudást, amit itt megoszt Lang ebben a munkájában. De ott például Sipos Balázsnak, a üvegművésznek a munkáját egy fotón látjuk viszont. Nagyon sok olyan képet látunk, amelyek akár tekinthetőek művek dokumentációinak, de akár önálló műtárgynak is. Ez a fajta átjárás, ami nagyon érdekes itt, hogy nem biztos, hogy érdemes elválasztani, hogy élesen el tudjuk választani, hogy hol kezdődik a közösségi cselekvés, az egyéni önkifejezés és a terápiás alkotás, vagy éppen hol megy át az egész professzionális művészetbe. Valójában ezek szoros összefüggésben alakulnak és egymásba érnek ezek a különböző tevékenységi körök. És ami itt szerintem elsődlegesen fontos, hogy látszik, hogy a műtárgyakon keresztül, a műveken és magán az alkotáson, a közös alkotáson keresztül hogyan tudnak összekapcsolódni emberek, hogyan válnak közösséggé. És nagyon örülök én magam is, hogy ennek a közösségnek a tagja lehetek, ha szabad így fogalmaznom. Itt például, hogyha mögém nézünk, arra is látunk példát, hogy mennyire sok képzőművész állított ki az elmúlt években az Álomvölgyben, ahol egyébként egy elhagyott kúria is található volt, mikor elkezdődött ott a munka, amely azóta elkezdődött a felújításra, úgyhogy már nem így néz ki, mint ahogy itt felidéződik Losonczy Bélának a kiállításán, de Eiffelt János, aki például fotóműhelyet is tartott, itt egy modellt is mozgásba hozva, és Losonczinak a megfestett hangszerét is mozgásba hozva, játékba hozva, tényleg a zene, a képzőművészet, a mozgásművészet és a fotóművészet dialógusát teremti meg ebben a térben, ami már valójában használaton kívül került. Ezek a fajta játékok a végtelenségig sorolhatóak lennének, de azt hiszem, hogy egy ilyen szép előadás után, amely maga is példa arra, hogy hogyan is tudnak a különböző kifejezésmódok összekapcsolódni, és milyen szellemben találkozik például az irodalom, az előadóművészet és a zene. Szerintem ez önmagáért beszélt, ez a példa. Még annyit mondanék el, hogy nekem nagyon kedvelt tárgyam ez, amit itt láthatnak mögöttem. Ez Ferdics Bélának, a természetművészeti műhely vezetőjének az alkotása. A természetművészetnek az a lényege, hogy a természetes anyagokat használja, és próbál nem kárt tenni a környezetben. Ez a szemléletformálás, ami a fiataloknak szóló táborban zajlik, úgy tudom, hogy ott is így Henk Zsuzsi és Keller van Gitta is ebben a szellemben dolgoznak, és a műhelyvezetők közül, akik anyagokat használnak, próbálják ráirányítani a figyelmet a természetre, egy-egy témán keresztül, és azokra az anyagokra, amelyek valójában nem csak anyagok, hanem maguk is létező dolgok, élő dolgok, amiről sajnos sokszor elfelejtkezünk. És ez a fajta tudatosságteremtés az, ami talán még egy fontos hozadéka ennek a tevékenységnek,
hogy egy következő generáció már kicsit gondosabban figyeljen arra a természetre, amit mi hát sajnos megkárosítottunk, és hát folyamatosan azon gondolkodunk, hogy hogyan is lehetne ebből a helyzetből kijönni, és ezt a kihívást legalább, ha egy ilyen tábor formájában segítünk a következő generációnak megoldani, az már szerintem önmagában egy komoly teljesítmény, úgyhogy szeretettel gratulálok mindazoknak, akik ebben a munkában részt vesznek, a kiállítást ezzel megnyitom. Köszönjük szépen ezeket a szép gondolatokat, és engedjék meg, hogy én is megosszak egy személyes élményt, hiszen Verával nem olyan régen ismerkedtem meg, egy szakmai képzés keretén belül találkoztunk, és igazán nagyon furcsa érzés, mert olyan, mintha már mindig is ismertük volna egymást, azt hiszem ezt elmondhatjuk magunkról, hiszen rögtön össze tudtunk így kapcsolódni emberként, szakemberként, és azt hiszem, hogy alkotóként is. És hát nagyon hálás vagyok Veráéknak, hogy egyrészt életre hívták ezt a csodát, szerintem, és hogy ebből egy ilyen kis ízelítőt tudunk adni itt a Török Bálinti közönségnek. És hát nagyon remélem, hogy aki látja ezeket a képeket, és egy picit elmélyül ebben a világban, az rögtön azt érzi, hogy szeretné ezt kipróbálni, és szeretne ennek a részese lenni. És hát remélem, hogy tényleg lesznek ilyen összekapcsolódások ennek a kiállításnak a kapcsán. De hogyha nem is, mert mondjuk valaki nem annyira bátor, hogy ezt megtegye, akkor is azt gondolom, hogy rövid időre, amíg itt a képekben elmélyül, meg az alkotásokban elmélyül, tehát elrepülhet egy olyan világba, amiben tényleg annyi szeretet, annyi nyitottság, szabadság, felfedezési vágy, és mi egymás jó dolog, érezni, hogy csupa jó dolog van. És azt gondolom, hogy erre a mai világban különösen szükségünk van, és hogy én nagyon hálás vagyok ezért, hogy ők ezt csinálják, és hogy tényleg ilyen komoly szinten ennyi művésszel dolgoznak évek óta, rendíthetetlenül, és hát én biztosan az az ember leszek, aki ennek eztán részese leszek, és hogy ezt méltóképpen fogom népszerűsíteni. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok, és köszönöm nektek, Vera, hogy itt vagytok, és hogy itt van ez az anyag. És hát nagyon köszönöm önöknek, hogy elfogadták a meghívásunkat, és azt gondolom, hogy most az est zárásaként elindítjuk a videót, mert az még egy picit jobban betekintést nyer itt ezeknek a táboroknak a világába. És hát érezzék jól magukat, és nyugodtan maradjanak ma este, amíg jól esik, nézelődjenek és beszélgessenek, és köszönöm szépen önöknek.